zenével szeretnének kedveskedni. Nyíregyházára, a Berti bátyának 67. születésnapja alkalmából, a drága szép családja, elsősorban a felesége, a Gyöngyi, a drága gyermekei, a Marika, a Timi, a Bertike, a két veje, a Gusztika, a Kálmi, a menye, a Marika, a három unokája, a Jenny, a Lara és a Robi, és a Robi kedves felesége, az Andi, és a drága dédunokája, az Amélia. Berti bátya, drága családot kíván neked a jó Istentől, nagyon sok örömöt, boldogságot és nagyon szép hosszú életet. Adja, drága jó Isten, hogy amikor 100 éves leszel, ugyanígy tudjon téged felköszönni a drága szép családod. Mindig erőben, egészségben és boldogságban és szerencsében. Legyél áldott a jó Istentől, a kedves családoddal együtt. Te vizsgáltál a Berti bátya. És mondják a kedves gyermekeid, a Marika, a Timi és a Bertike. Jaj, de drága bátya, köszöntünk mi. Apám züli napod akarle már. Ából, jaj, de drága édesapám jár. Apánk adjon az te drága életed. És mondja Berti bátya, kedves feleséged a Gyöngyi, áldjon meg benneteket a jó Isten. Jaj, de hány csillag van az égen, egy annyiót kívánok én tenni. Jaj, de hogy 100 évig lesz én. Legyél figyelmes, Berti bácsi, hogy mit mond a kedves feleséged feléd a Gyöngyi. Legyetek szerencsések! Jaj, de sok jót, rosszat mi átéltünk, de egymás kezé soha el nem enged. Egymás kezé soha el nem enged. Eltűnt. Kitartottuk egymást.
Bernardi bátya, a Marika, a Timi és a Bertike. Ami drága jó a magnál. Ja, de hey, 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 hey. Jaj, nincs jobb a baj a Legyél szerencsés!